Sziasztok srácok, itt egy új videóban, és ebben a videóban ki fogjuk próbálni ezt a játékot, már kipróbáltuk amúgy. Az a neve ennek a játéknak, a Steel a Hungariot. Majd le lesz írva a kommentekbe, hogy ennek a játéknak a neve. És akkor ki fogjuk próbálni, látjátok, nem is az igazi, látjátok, ma az igaziba a Nubini pizzának az common. De itt az a neve, hogy pizza, ugye pizza. Meg ugye látjátok itt az, hogy cserélő masina. És ott az igaziban nem, hanem ott trade machine. Várjatok. Pillanat. Oké. Most betettünk amúgy be Fuse-ba. Nézzétek, amúgy mit szereztünk. Egy ilyen Los Dragonitos, Dragon, Antonio 2, Skibidi effektes. Engedj ki. 2 Skibidi, Foxini. Egy Foxini 2. Nek szereztünk még egy Antonio Skibidi, látjátok meg még az igaziban nem exotik a Skibidik, meg az OG, hanem az OG. Na ugye 2 Skibidi, egy Antonio Los Dragonitos, egy Skibidi effektes Antonio, Foxini, Lanterini, Raccoon Legendary, meg egy Dragon Cannelloni. Ha letudtuk volna spammelni a jumportot. Nézd, Skibidi kell az. Mikor ment az event és volt 4-ünk. Nagyon baj. Ja, amúgy nem is mondtam, hogy itt van az unokatesóm is. Köszönj be. Sziasztok! És akkor, ja. Most amúgy az előbb volt egy kis eventke. Most már is, de amúgy látjátok, itt még spannogatnak le. Ennek a gyereknek a nevét nem mondom ki, akinek lesz van a Brairot. Inkább csak a számot, hogy 23, 4, 5, 4, 1, 5. Na, ja, úgyhogy. Mindegy. Neked amúgy nincsen be... Ja, Alice-ban amúgy a Skibidi effekted. Minek? Hát a Skibidi bézet. Mert ugye, hogy úgy látják, hogy van Skibidi. Nekem Divinél van állítva, nem? Ja, amúgy nézzétek amúgy ebbe a játékba. Majdnem kifulloztuk az összeset. Nekem ebből a Skibidi tetszik a legjobban. Nekem Meg amúgy free-be megkapjuk a headless, de amúgy nincs is headlessünk. Amúgy. De én a Skibidit állítom be. Nem, én most ezt levideózom. Vagy amúgy chat. Szerintem menjünk rivals, nem? Chat! Nézzétek, itt maradt a Brairotjai. Itt maradt a chat. Chat, itt maradt a Brairotjai a barátom. Most a testvéremnek. Srácok, tudjuk, tudom, mit játszunk. Látjátok? Várjál, lehet, nem tudunk bemenni, chat. Azt hittem, várjatok. Tudunk lopni, chat. Chat. Chat, szerintem menjünk Rivals, nem? Nem. Én is elkezdek videózni. Chat, ja. Amúgy nem biztos, de szerintem lövök fel streamet. Csak a TikTokon letiltottak valamiért, nem tudom. Pedig semmi olyat sem bontam. Nem mindegy. Ja. Jaj, véletlen megadtam egy mythiket chat. Ja. Amúgy chat, szerintem ennyi lett volna az a videó, ugye az unokatesóm én is videózunk. Akkor ezt ki fogom tenni, és akkor az unokatesóm is ki fogja tenni. És akkor ennyi lett volna az a videó. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra, és nyomjátok be a happy gombot. Nem tudok beszélni. Na, úgyhogy igen, ennyi lett volna az a videó. Sziasztok!